2 hónapja használom a Sovol Zero-t különböző projektekhez, PLA, PETG, ABS és TPU nyomtatásokkal. Nagyon gyorsan az egyik kedvenc nyomtatómmá vált, mivel a beta teszt részeként próbáltam ki, voltak kisebb kezdeti problémák, de semmi olyan, amit ne lehetett volna megoldani. Elmesélem nektek ezeket a tapasztalatokat, és azt is, hogy szerintem kiknek lehet tökéletes választás ez a praktikus kis nyomtató, de előbb körbevezetlek titeket a Sovol eddigi legfejlettebb technológiai készülékén. Ígérem, el lesztek ragadtatva. Ha még nem ismertek, én Gergó vagyok, és ez a Gergó Print 3D, a YouTube csatornám, ahol a 3D nyomtatás és lézervágás kalandjairól mesélek. Számos Sovol és más márkájú nyomtatót, illetve lézergépet teszteltünk már, de rengeteg DIY projektet és oktató videót is találtok a folyamatosan bővülő videótárunkban. Mint mindig, most is gondosan elkészített, fordításra kész feliratokkal és részletes fejezet jelölőkkel tesszük könnyebbé, hogy kövessétek és élvezhessétek a tartalmat. Először megválaszolom a közösség néhány kérdését. Köszönöm szépen egyébként az összes hozzászólást. Ez csak egy játék, nem? Kérdezi Dájna. Szerintem nem. Lehet, hogy pont te vagy a Sovol Zero célközönsége. De erre a kérdésre részletesen a videó végén térek vissza. Pack Super 7 hozzáteszi, a Voron Zero nem játék. A koncepció nagyon ütős, kisebb prototípus alkatrészek pontosan és gyorsan nyomtat. És teljesen egyetértek. Következő kérdés Photo & Web 7461-től, hogy nyomtat TPU-t? Egyből a lényegre tapintunk. Kipróbáltam a TPU nyomtatást, és semmilyen gondom nem volt a mellékelt Orca Slicer általános preszettjével, amit a PTFE csőbön keresztül adagoltam. Nyomtattam Polymaker Polyflex 95-öt, valamint olcsóbb AliExpress-es opciókat, mint a G-Tech és a Kingroon TPU. Mindegyik nagyon jól sikerült. Erről még részletesebben beszélek a videó későbbi részében. Mint minden Sovol Extruder esetében, a Zero is a legjobbat hozza ki a rugalmas anyagokból. Van benne aktívan fűtött kamra. Nincs kamrafűtés, de az ágy 120 Celsiusig melegszik, és egy kis trükkel pár perc alatt 45-50 fokra tudtam fűteni a kamrát. Ezt megmutatom nektek, amikor a különböző anyagokkal való nyomtatáshoz érünk a videóban. Probléma nélkül nyomtattam ABS-t, ráadásul a kamraventilátor a szénszűrőt is tartalmaz. Darth Avocado 14 kérdéssel átfogalmazva. Ez egy Voron? Igen, a Voron 0.2 alapján készül, de egy picit nagyobb, 152 köbmilliméter, és néhány szuperfejlesztést is kapott, mint az EDI szenzor, a kamera és a filament gubanc érzékelő. Ezeket persze mind magad is hozzáadható egy Voronhoz. A következő kérdés, Photo & Web további kérdései. Volt szálhúzás? Igen, több szálhúzást tapasztaltam, mint az SV8-nál. Szerintem ez finom hangolás kérdése. A Sovolnak pontosan egy hete van a nyomtató kiadásáig, hogy tökéletesítsék a visszahúzás beállításait. Milyen az ágy tapadása? Az első 3D Bench-it kudarcot vallott az ágy tapadási problémái miatt, de egy izopropilos letörlés és időnként egy vízzel hígított ragasztóstiffes dwellvonat teljesen megoldotta a gondot. Milyen az ágy szintezési tartománya? Ismét belemegyünk a részletekbe. 0,3 mm-rel kaptam a nyomtatót, de közel 0,1 mm-ig sikerült leküzdeni, és nem is volt nehéz ezt elérni. Egy külön videóban hamarosan megmutatom hogyan, de szerintem a gyártási darabok még pontosabbak lesznek beállítva alapból. Michael Ramos 4482 remek kérdései következnek. Ugyanaz a hotend, mint az SV8-ban? A direkt hajtású extruderek hasonlók, de a fűtőblokkok és a fúvókák eltérőek, ahogy az ágy szintező rendszer is. Kár, hogy a fúvókák nem kompatibilisek, mert egy 0.2-es fúvókával nagyon logikus lenne nyomtatni egy ilyen kis gépen,
Az SV802-es fúvókát nem használhatom itt, úgyhogy megvárom, míg a Szovol barátok küldenek egy specifikus NUC 2-es fúvókát a Zerohoz. Úgy látom, áttervezték kicsit a burkolatot, könnyebben látható az első réteg lerakása, és passzol az SV8-hoz. Az utóbbi két kérdést Spool Sample Sprint CEO tette hozzá. Sajnos az első réteg láthatósága nagyjából ugyanolyan. Bár az SV8 burkolata illik a Zeróra, a Zero burkolata nem kattan rá az SV8 szerszámfejére. Milyen szenzort használ az ágyszintezéshez? Visszatérünk ezzel Michael kérdéseihez. Ez az első nyomtatom EDI szenzorra, ami másodpercek alatt beszkeneli az ágyat. Remélem a Szovol kiad egy frissítést az SV8-hoz is ezzel a rendszerrel. De még több high-tech van az ágyban. A terhelésmérő cella most már beépített, és minden nyomtatás előtt pontos Z-offsetet mér. Az első rétegek tökéletesek, egyszer sem kellett állítanom a tesztidőszak alatt. Eredeti klipper fut rajta? Mint más Szovol nyomtatókon, ezen is teljesen nyílt klipper telepítés van, teljes fájlrendszer hozzáféréssel és SSH-val. Miközben egyre több cég zárt rendszereket használ, ezt igazán értékelhetjük a Szovoltól. Milyen gyorsulások érhetők el? Van bemeneti formázó grafikon? A maximális sebesség névleg 500 mm/s, szemben az SV8 700 mm/s-jával. Mint tudjuk, mindkét érték reklám, tehát kicsit túlzás, de utal rá, mire számíthatunk. Külön videót tervezek a méréseimről, ahogy az SV8-nál is tettem. Tervez a Szovol több anyagú rendszert a jövőben. Tudom, hogy dolgoznak rajta, de ez a nyomtató nem alkalmas többszínű automatikus filamentcserére, nincs filamentvágó, sem hulladékcsúszda, de az anyagváltók csak akkor érik meg, ha sok azonos modellt nyomtatunk, ami egy 15 centis 15 centis ágyon nem igazán lehetséges. Van rajta Ethernet és HDMI port. Igen, mindkettő van. Az SV8 HDMI képernyőjét csatlakoztatva a kezelőfelület alapklippernek tűnik, de egy egyedi indító képernyőt adtak hozzá. A többi csatlakozás is ugyanaz, bár itt egy külső Wi-Fi antennát tettek rá, és nem volt gond a vétellel. Eddig csak a Qiditech Q1 Pro akadozott a hálózatommal, de egy USB Wi-Fi adapterrel az is megoldódott. A Zerónak is hangos a ventilátora, mint az SV8-nak? Vagy kényelmesen használható egy irodában? Az alapventilátor sokkal irodabarátabb, most is be van kapcsolva, és fogadok, hogy nem hallatszik. De nyomtatás közben más a helyzet. Az SV8-nál tárgyhűtése nem rossz, de a Zero segédventilátora új szintre emeli ezt. Nagyon hatékony. PLA-t és PETG-t zárt ajtóval, tetővel is tudtam nyomtatni. Persze jobb nyitva hagyni őket, és az elszívó ventilátor fedelét nagyon praktikusnak találtam a tető kitámasztására, ami logikus is, hiszen nem magas hőmérsékletű anyagok nyomtatásakor amúgy is el kell távolítani. Mi a várható megjelenési ár és dátum? Mindkettő megvan, a Szovol szerint március 27-től, tehát egy hét múlva rendelhető. Az induló ár $399 lesz, ha gyorsan lépsz. Kérlek, használd az affiliate linkemet a vásárláshoz, hogy tudják, tőlem hallottál róla lent a leírásban. Az SV8-ra rögtön az első naptól felraktam a makróidat, és a nyomtatási minőség fantasztikus. Először is köszönöm a kedves visszajelzést és támogatást. Tervezem, hogy a makróimat és pár módosítást megint elérhetővé teszek a közösségnek, de eddig sokkal kevésbé volt rá szükség, mert a Szovol remek munkát végzett a Zero induló makróival és Orca Slicer profilaival.
Minden anyagot jól nyomtattam, további finom hangolás nélkül, csak az általános presettekkel. Nézzétek meg az anyagtesztjémet a videó harmadik felében. Köszönöm mindenkinek, hogy ilyen rövid idő alatt kommenteltetek, jöjjenek még a kérdések, a következő videókban visszatérünk rájuk. Amikor először hallottam erről a nyomtatóról, még SV8 Mininek hívták. De aztán valaki a cégnél rájött, hogy ez jóval több, mint csupán a népszerű Szovol óriás miniatűr változata. Igen, ez is egy Core XY, lineáris síneken fut, az alapnyomtató ugyanazzal a mini kijelzővel érkezik, és mindkettő Voron alapokkal rendelkezik. De itt nagyjából vége is a hasonlóságoknak. Az egyértelmű méretkülönbségen kívül az Aero körülbelül az SV8 építési térfogatának 1/12-ét kínálja, és nincs nyitott opciója, azonban a burkolata ugyanolyan, hanem jobb minőségű fém, oldallapok, üvegajtó és üvegtető. Az ajtó balra nyílik, és nem igazán lehet átállítani a másik oldalra fúrás nélkül. A tető egyedi zárszerkezettel rendelkezik. A mozgásról egy leengedhető ágy gondoskodik, amit két összehangolt csavar emel. Miután az én T300-am Z-oszlopait is összekapcsoltam, nagyon elégedett vagyok ezzel a megoldással, bár kellett rajta egy kis állítás. Ne aggódjatok, semmi bonyolult, egy motor hajtja mindkét oldalt, így nincs időpocséklás a portál kiegyenlítésére minden nyomtatás előtt. A PEI lap kétoldalas, mindkét oldala texturált, az AC hűtéses ágy másodperc alatt felmelegszik, minden mérést megmutattak egy későbbi videóban az Input Shaper grafikonokkal együtt, csak iratkozzatok fel! Nagyon tetszik, hogy nem kell felfordítani a nyomtatót az elektronikához való hozzáféréshez. Az egyszerűen eltávolítható hátlap mögött vannak, a beta teszter kollégáim áradoztak róla, milyen erős és bővíthető a vezérlőpanel. Én, aki kevésbé értek ehhez, egyszerűen csak élveztem a megbízható, stabil teljesítményt. A Szovol mostantól frissítéseket biztosít a firmwarehez, ami hibátlanul működött a tesztelés során. Én azért készítettem képmentést ugyanazzal a módszerrel, amit egy régebbi videómban mutattam. És ahogy ígértem, a következő részben megmutatom néhány projektemet, amit ezzel az első szériás Szovol Zero-val készítettem. Ha követitek a csatornámat, elég rosszul titkoltam ezt a kis csodát. Már henzegtem a szkennelési sebességével, mutattam, ahogy egy kokárdát nyomtat egy YouTube shortban március 15-én, és kinyomtattam az egyensúlyjáték egyik alkatrészét, amit egy friss nyomtató tesztben mutattunk be. Még egy rugót is nyomtattam egy hamarosan érkező Creality K2 Plus modhoz, amit továbbfejlesztettem. Ez egy másik videóban jön, de a Szovol Zero itt is kap egy kis Rivalda fényt. A legnagyobb dolog, amit nyomtattam, ez a cuki dínos tolltartó. És borzalmasan sikerült. Nagyon tanácstalanok voltunk, mi okozhatta ezt a rettenetes Z-sávosodást. Aztán rájöttem, hogy a fűtőblokk meglazult. Az első szériás egységemnél nem használtak Loctite-ot a fúvókák rögzítő csavarjaihoz. Raktam rá egy keveset, meghúztam a csavarokat, és az újranyomtatás tökéletes lett. Szóval igen, a PLA szépen nyomtat, de ez manapság már alap, ugye? Emeljük a tétet, PETG. A zuhanyzó ajtóm kilincse eltörött, ezért gyorsan terveztem egy egyszerű cserét. Természetesen a Szovol Zero-val nyomtattam ki ezeket a kis alkatrészeket PETG-ből. Gyorsan elkészültek és remekül sikerültek, semmi sávosodás, semmi fúvókagont. Szerencsém volt, az első prototípus tökéletesen passzolt. Kicsit büszke vagyok rá, hogy egy kábelkötegelővel rögzítettem őket, de vissza a témához, PETG-re is pipa, a Szovol Zero-nál.
Mi a helyzet egy olyan anyaggal, amihez burkolat kell? ABS. A 4 éve nyomtatott fogkrém kinyomom mostanában eltörött. Eredetileg PETG-ből nyomtattam a régi Van Hau nyomtatómon. Ezúttal ABS-ből nyomtattam újra a Zero-n. Remélem tovább bírja majd, mint 4 év. A nyomtatót az előszobámba tettem, és kinyitottam a bejárati ajtót a jobb szellőzésért. Kint 7 Celsius volt, elég hideg. Ennek ellenére a kamra hamar felmelegedett 47 Celsiusra. A trükköm, egy hajszállítóval felgyorsítottam az előmelegítést, aztán a 100 Celsiusos ágy szépen tartotta a hőmérsékletet. Még akkor is, ha a szoba hőmérséklete csak 10 Celsius volt. Creality ABS White-ot használtam, amit a geekbuying.com-ról szereztem. Nagyon jó ABS egyébként, linkek a leírásban. Volt némi szálhúzás, így egy hőlégfúvóval kellett tisztogatnom, de a Sovol Zero gond nélkül nyomtat ABS-t. De elég rugalmas a következőhöz? TPU. A hátul levő alaporsótartót használtam. Hallottam, hogy a gyártási daraboknál oldalra kerül majd. És a puha filamentet a gubancérzékelőn meg az egész PTFE csövön keresztül vezettem át. Az alapfilament betöltő parancs elsőre beszívta, semmi gond. Először a Polymaker Polyflex 95-öt teszteltem, nem volt alulextrudálás, nem volt tapadási probléma, és a késznyomat is könnyen lejött az ágyról. Kentem egy kis ragasztót rá előtte, hogy ne tapadjon túl erősen. A TPU-nál egy kis szálhúzás azért várható, de mi a helyzet az olcsóbb márkákkal? Kipróbáltam az átlátszó zöld G-Tech-et, amit olcsón vettem az AliExpressen, semmi gond, ugyanolyan jól sikerült. Kingrun piros, hasonló puhaság, ugyanaz a forrás, nagyon jó ár. A Sovol Zero-val nem kell drága TPU-t venni, valami évfordulós akció van az AliExpressnél extra kuponokkal, linkek és kódokat a leírásba teszek. Az egyetlen apró gond a TPU-val az volt, hogy az alapkiadási parancsot kétszer kellett kiadni, hogy ezek a puhább filamentek kimenjenek az extruderből, de a második próbálkozásra mindig rendben visszahúzódtak. Akkor végül a nagy kérdés, kinek szánták a Zero-t? Nem mindenesnek tervezték. Ehhez túl kicsi, talán egy gyereknek. De az unokaöcsém már kapott egy mini nyomtatót a szobájába. Szerintem a Sovol Zero ideális második nyomtató, főleg ha egy zárt gépet szeretnél a meglevő 300 mm feletti méretű nyomtatód mellé. A rendszeres nézők tudják, hogy nálunk jó pár nyomtató van, közöttük néhány elég nagy, akkor miért használtam ennyit a Sovol Zero-t az elmúlt 2 hónapban? Mert szinte minden projektben vannak kisebb alkatrészek és kiegészítők, amiket egyszerűen kényelmesebb egy kis nyomtatón kinyomtatni. Az ágy gyorsabban felmelegszik, az ágy szkennelése szupergyors, és a Zero hihetetlenül megbízható, mindent jól nyomtatott, amit rádobtam. És ne tagadjuk, ez lesz a legcukibb nyomtató a munkapadodon. Ha valóban megveszitek ezt a nyomtatót, kérlek használjátok a leírásban levő linkeimet. Ha gyorsak vagytok, megkapjátok ugyanazt az Early Bird árat, én pedig kapok egy kis jutalékot. Hatalmas köszönet a Sovolos barátaimnak, hogy mindezt lehetővé tették, támogathattok és kapcsolódhattok hozzánk a coffee.com-on is, ez a legjobb hely erre, és ne felejtsetek el lájkolni és feliratkozni, mert még rengeteg mindent szeretnék mutatni nektek, már most sok tervem van. Addig is nézzétek meg a korábbi videónkat, ahol a Sovol Zero már felbukkant itt-ott. Ebben az EDI szenzort láthatjátok, ebben pedig az egyensúlyjátékhoz való többszínű kockák nyomtatását. Angolul GoPrint 3D, mert mi nyomtatunk 3D-ben, a Sovol Zero-val is. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a Gergo Print 3D videót is.